Lássátok, lássátok! Gazdasszony, terítse meg fehér abroszával asztalát, mert nem tudja, micsoda hű pásztorok lepik meg a házatájékat, hűbosztodják. Kolbászos, jó estét, gazda! Hol van az a szitján szotthon szolgáló lánya? Ha a konyhában körül nem tekintettem volna, a kurugla és a pemek mind összeégett volna. Hibasztatjám! Hát a ragapánkat hol hagytad? Nézd csak, ott jön, jól látom? Akkor hát zikkentem, zökkentem a kettes ajtó között. Ha 723 lelkem lett volna, az is kiszakadt volna. Hány éves kendőleg? Ha megélem azt az áldott jó kukorica kapálást, akkor leszek 365 éves. Három fejre, zöldre, feküdjünk a földre. Az öregnek kicsit kell, alig iszik, bukik fel. Angyal vagyok, néktek nagy örömet mondok, mert ma néktek születek, a ti jövendőtetek Betlehemben. Közébetek vágom a botomat, ha nem aludtok már, hallgassatok már! Glória! Ha a gazdasszony egy tányér kolbászt hozna. Glória! Hallod, pajtás, mit mondana? Túros gombóca, én felkelek, ennekünk jó volna? Glória! Nem azt mondta gombóca, oldal kolbász szalonna, pásztoroknak jó volna, egy icebor melléje, attól szédülne feje. Glória! Keljetek fel, megszületett a kísérés.